Folytatjuk a rendes felszólalásokat. A Jobbik képviselőcsoportjából Mirkóczky Ádám képviselő úr, az országgyűlési jegyzője következik. Parancsoljon! Köszönöm szépen, elnök úr, én nem kívánom kitölteni az időkeretet, és igyekszem röviden összefoglalni. Annyi minden elhangzott már szakmai és nem szakmai értelemben is ezen javaslat kapcsán, hogy én csak egy nagyon pici, inkább szubjektív adalékot szeretnék hozzátenni ehhez az egész javaslathoz, amely tényleg érdemes, hogy megfontoljuk, hiszen a kormánypárti képviselők mind-mind a biztonságra, a különböző mi általunk nem látott bűnözőkre való hivatkozás, a kisgyermekek, a családos rendezvénylátogatásokat helyezik célként ezen javaslat mögé. Ez mind-mind önmagában helyes. Azonban azok a párhuzamok, amelyeket önök fölhoztak, azok, hogy is mondjam, hát nincsenek egy súlycsoportban a magyar valósággal. Tehát lehet itt Angliával példálózni, lehet Spanyolországgal példálózni, lehetne Németországgal is példálózni, én sokkal közelebb mennék, amely azért inkább hasonlatos, egy bizonyos mértékig hasonlatos a magyar valósághoz. Én örülök, hogy elnök úr is és Aracki képviselő is a teremben van, hiszen voltunk már közösen is jó néhány nem meccsen, de Lengyelországban mindenképp. Én egy lengyel példát szeretnék fölhozni. Néhány héttel ezelőtt volt alkalmam és volt szerencsém egy Légia Varsó vízlakrakó mérkőzésenként lenni. Na most a következő a helyzet. Lengyelországban például a pirotechnikai eszközök nincsenek tiltva, úgy, mint nálunk. Ha most ott vannak önök előtt a laptopok, azon a bizonyos videókeresőn csak üssék be bármit, csak ennyit, hogy Légia Varsó akármilyen meccs, vagy Légia Varsó hangulat. Nézzék meg, hogy ott mi van. Az MLS nálunk ezért minimum nem is tudom hány hónapra, vagy hány meccsre tiltaná be azt a stadiont, forintba pedig csiliárdokra büntetné a klubot. A magyar rendőrség a szurkolók döntő hányadát el nem tudom képzelni, mit művelne velük, ha tehetnék, és a magyar bíróság a jelenlegi szabályozások szerint mennyi időre csukná be ezeket az embereket. És akkor most tessenek figyelni, kimentem erre a mérkőzésre. A Légia Varsónak egy viszonylag nagyon-nagyon korszerű és nagyon új stadionja van. 32 000-es, ha jól emlékszem, teljes teltház, az olyan pici gyermekektől, akik esküszöm a 2 éves kort nem érik el, az idős aggastyánokig, családostól, miközben a kapu mögötti szektor ugyanúgy a B-középpel tele, illetve a B-közép a kapu mögött, aki én nem vagyok hozzászokva ahhoz, hogy fölfelé nézzek, de tőlem csak magasabb, hogy is mondjam, kicsit humorizálva, 3 ajtós beépített szekrény nagyságrendű legényekkel tele, mind-mind görög tűzzel elképesztő hangulatot csinálnak. És Lengyelországban minden egyes stadionban ez a hangulat van. A beléptetés hogy néz ki? Nincs retina, meg íris, meg tenyérlenyomat. Kell egy igazolvány, nekem pedig kellett egy útlevél. Egy igazolvány és egy jegy. Ennyi. És nincs balhé, rendőrt nem is láttam. Csak a stadionon kívül, akik természetszerűleg őrzik a rendet, hogy nehogy a 2 szurkoló tábor között gond legyen. De ennek a stadionokhoz és a stadionban lévő hangulathoz semmi köze. És ami a legérdekesebb, hogy amikor én megkérdeztem akárhány embert, különböző nemű, különböző korosztályhoz tartozó lengyeleket, hogy miért járnak Lengyelországba ennyien meccsen, hiszen a fociuk nem jobb, mint a miénk. Bár hozzáteszem, azért van különbség, tehát minket még bőven-bőven válogatott szinten azért, hogy is mondjam, lealáznának, hogyha szabad ezt a kifejezést használni, sajnos. De alapvetően a lengyel bajnokság és az NB1 között nincs hajdanagy különbség. A különbség a szurkolók között van. Az óriási hangulat között, hogy ott minden meccs teltházas, nálunk meg konganak 1-2 jó derbi kivételével. És minden egyes válaszadó nemtől kortól függetlenül a következőt mondta. Nem a foci miatt járunk meccsekre, és nem azért várjuk 2 hetente a bajnoki meccseket, mert hú de jó a csapat, és hú de látványos focit játszunk, hanem a hangulat miatt. Azt a hangulatot nem lehet visszaadni, és semmi nem tudja pótolni, amit ezek a szervezett szurkolói csoportok nyújtanak. Aztán egy nappal később volt alkalmam egy másik mérkőzésen részt venni, ha jól emlékszem, ez a Zaglebi Sosnoviec Polónia Bitom
harmadosztályú mérkőzés, és akkor most figyeljenek, harmadosztály, 15 000 néző, óriási kontraszt, mert az egy lepukkant stadion. Az egy lepukkant stadion volt a Légia Varsó új korszerű stadionjához képest. 15 000 néző, a két rivális szurkolótábor ugyanaz a hangulat, csak zárójelbe jegyzem meg, ez olyan, mintha Putnok-Jászapáti meccsel hasonlítanánk össze. Ott is megkérdeztem az embereket, hogy mi az oka annak, hogy egy lengyel harmadosztályú borzasztó nézhetetlen meccs volt. Nézhetetlen, dögunalmas. És mitől volt jó? Hogy a 15 000 ember olyan hangulatot teremtett, van egy bizonyos szitokszó, ami ugyanazt jelenti lengyelül is, mint magyarul. Ez hangzott minden másodpercben, a két nagy rivális tábor egymás között, pici gyerekektől idős aggastyánokig családokkal tele. A hangulat miatt aztán kifeszítettek egy olyan drapériát, amely a fél stadiont betakarta, amin a következő volt. Egy hatalmas nagy sas, a hazai tábor mezébe öltöztetve, megfojt egy papagájt, ami a vendég rivális tábor mezébe volt öltöztetve, a kiírás pedig az volt, hogy ezen a földön a tolerancia gyengeség. Ezt ott a stadionban mindenki megtapsolta, ezt most csak azért mondom összehasonlításképp, nem úgy, mint ennek tizedéért Magyarországon az MLS sok millió forintos büntetést ad. A szurkolótáborok, azt fogadjuk el, hogy az teljesen természetes, hogy zrikálják egymást a bizonyos határokon belül. Ez így volt mindig, és így is lesz mindig. A nagy különbség az az, hogy hagyjuk őket, hogy a kreativitásukat meg az energiájukat ebbe folytsák, hogy különböző koreográfiákat, látványelemeket csináljon, amely a klubnak tesz jót, mert sokkal többen fognak kimenni, vagy magyar módra és MLS módra tiltjuk őket és büntetjük. És akkor ezt ölik ki, hogy nem lesznek szervezett szurkolók, nem lesznek jó hangulatú meccsek, és építhetünk akármilyen stadionokat, ölhetünk akármennyi pénzt a fociba, azokat a hangulatú mérkőzéseket az életbe nem hozzuk vissza, amelyek egyébként még egy-egy Fradi Újpest, Diósgyőr, Nyíregyháza, stb. Nem akarom sorolni, néhány klubnak a nagyobb meccsein megvannak. És ez tényleg nem arról szól, hogy itt bárki huligánokat védene, vagy bárki nem tudom milyen balhék mellett állnak ki. A helyzet azt, tisztelt hölgyeim és uraim, hogy nincsenek olyan balhék, már rég nincsenek Magyarországon olyan balhék, amelyek indokolnák azt, hogy itt ilyen kőkemény, általam semmilyen más területen nem látott szankciókat vezessenek be sporteseményeken. Erre semmi szükség. Ennek egyetlen egy értelme lesz, hogy a hangulat el fog tűnni rövid időn belül. És tényleg nem kell messzire menni, hát meg lehet nézni a környező országokat, hogy ott hogy kezelik. És lehet kezelni. Abszolút lehet kezelni, nem kell ilyen vasszigorú és hihetetlenül túlreagált törvénykezést végrehajtani. Köszönöm szépen, én ennyit kívántam elmondani, és köszönöm a megtisztelő figyelmet, és remélem, hogy átgondolják azért majd a kritikákat. Köszönöm. Köszönöm szépen, képviselő úr.